Sziasztok, drága testvéreim! Ezt a cigányoknak küldöm ezt a riportot, mert megérdemlik. Gyere, drága riportál barátom, nézzük meg itt a romák, miből élnek? Miből akarnak megélni? Ezt nem tudom, ezt akarom kideríteni. Gyere, drága testvérem! Dolgozunk, látod? Látástól vakolásig dolgozunk. Egész nap. Na de ide figyelj, mondok neked valamit. Húgyozni se, szarni. Semmit nem lehet itt, meg enni se lehet. Itt egész nap dolgozni kell. Itt egész nap. Itt nincs, hogy megállsz. És ki itt a főnök? Itt a főnök Suki Robert. Suki Robert itt a főnök, meg a fia. Alszanak otthon. Hát itt ebből élünk. Ebből élünk. Gazolásból. Tedd ide, tedd oda. Itt ez megy. Itt ez megy. Na de jövő hétű beteget jelentek. Beteget jelentek, mert elég volt itt mindenből. Én nem küzdködök itt. Én nem küzdködök, bocsásson meg a világ. Én nekem nem ér annyit. Nézzük már meg ezt a csaló cigány gyerekiket. Miből, hogy akarnak megélni? Tibikém, őszintén. A jó Istent ismersz. Megéri itt nekünk, hogy itt vagyunk? Nem bár. Semmiképp nem éri meg. Semmiképp nem éri meg, mert... Nem jó, semmi. Szerszámot mindent el kell adni. Ide figyeljél csak. Itt a szerszám is el lesz adva. Itt a szerszám is el lesz adva. Majd csak jöjjenek. Majd csak jöjjenek, mert ez nem állapot. A Jóisten várja meg, hogy ez állapot, hallod? Így kérem a kenyeremet, hallod? Így kérem a kenyeremet. Itt a kajajegyek se fogják, hallod, megkapni. Arról én gondoskodok. Azt is elvették már. Kajajegyet elveszik? Milyen munka ez? Mi megy itt? De ki veszi el a kajajegyet? Hát, kérdezd meg tőlük. Kérdezd meg tőlük. Az is Robinak a számájára megy, minden. Mindent alapvetnek. Haha. Na de várjanak csak. Megbánják ők, a kutya század fiat. Megbánják ők. Engem néznek bolonna, Kevi betyárják. Nem érdekel! Senki nem érdekel! Na, ezt most megmondom! Amelyik szólnak úgy megbaszom, elájul! A gecimbe! Hát kit visznek a hülyeinek, basz meg! Otthon elhelyeznek a gyermekek! Basz meg! Na, már mit mondjak a gyerekiknek, basz meg? Na ríjjál! Basz meg! A gyerekik is basz meg! Apu így, apu! Jó, már ne ríjjál már, apu! A gyerekiknek basz meg! Az apu vegyek meg Csoki, de mondom mi bír! Hát mi bír? Mi a gecimbír? Na, hát mi bír? Azt magának hány családja van? 3! Adom őket be az intézetbe! Na, sajnálom, de beadom az intézetbe! Istenem!